Sziasztok mindenkinek, és üdvözlök újra itt mindenkit a csatornámon. Hát ahogy a címből is láthatjátok, ma egy smink videót hoztam el nektek, ugyanis rá kellett jönnöm, hogy február vége óta, azaz 5 hónapja nem volt smink videó a csatornán, egy picit ezt a részt elhanyagoltam, és ma arra gondoltam, hogy elkészítek egy nagyon-nagyon gyors, egyszerű nyári sminket. Másrésztről azért sem volt ilyen smink videó, mert aki követi a csatornát, az tudhatja, hogy január vége óta nőszempillát hordok, és ez azt eredményezi, hogy abszolút nem szoktam sminkelni, mikor felkelek is így nézek ki, és maximum, hogyha elmegyek itthonról, talán egy kis rúst felrakok, de egyébként semmi más. Viszont az elmúlt napokban valahogy úgy annyira igényeltem már valami kis változtatást az arcomon, hogy beruháztam egy nagyon olcsó termékre, sőt igazából terve se volt, de mindenképpen megmutatom nektek. Szóval Vivikével mentünk a Full Discountba, most már úgy hívják amúgy, hogy CBA, és nyilván ott vannak ilyen Laura kozmetikumok, volt is régen róla videó, hát ilyen százasszerű cuccok, és az a lényeg, hogy van nekem egy nagyon kis, szuper, gyönyörű, ilyen, hát ilyen nem is tudom, ilyen zöld színű Essence szemceruzám, és előszeretettel használtam az elmúlt napokban, és kigondoltam, hogy mi lenne, hogyha most nem ilyen zölddel húznám ki a szememet, hanem kékkel. És a 100-asba találtam egy olyan gyönyörű árnyalatú kék ceruzát, ami a Laura Beauty-tól van, Laura kozmetikumtól. Nem tudom mennyi volt, mert több mindent vettünk, és megmondom őszintén, már nincs meg a blog. Ez a kitekerős fajta ceruza, és egyébként én nem használok fekete ceruzát, de amíg használtam, ezt a kitekerős használtam a Laurától, mert nagyon-nagyon tartós és nagyon szeretem. Ez a szemceruza pedig elvileg vízálló, nagyon-nagyon könnyű felvinni. Egy hete van meg, totálisan ráfügtem. Nekem egyébként, ahogy láthatjátok, ilyen világos barna szemem, sőt, kicsit selejtes is vagyok, mert ez sötétebb, ez pedig egy ilyen mogyorósabb barna, ez egy picit sötétebb barna, szóval nem is egyforma árnyalatú a szemem. De az a lényeg, hogy ezzel a ceruzával annyira ki tudjuk emelni a barna szemet. Na most, hogyha neked nem barna a szemed, hanem zöld, akkor is nagyon jó választás, ugyanis a zöld szeműeknek is nagyon jól áll. Ha kék a szemed, akkor is simán használhatsz kéket, csak arra figyelj, hogy ne ugyanolyan árnyalatút használj, mint amilyen kék színű a szemed. Tehát ha neked mondjuk egy világos kék szemed van, akkor használj sötét kéket, ha sötétebb kék szemed van, akkor használj egy picit világosabbat, mert ugyanis ez a királykék szín, ez egy ilyen királykék szín, ez ruhában is a Jolly Joker mindenkinek jól áll, és ugyanez igaz a kék szemceruzára is, és ezt lehet változtatni, tehát hogyha te akarod, és neked az jobban áll, hogy tusvonalat húzol, akkor tusvonalat húzol belőle, és akkor még gyorsan elmondom nektek, hogy milyen termékeket fogok használni ehhez a sminkhez. Szóval lesz egy ceruzánk, aztán fogunk használni egy nagyon-nagyon egyszerű ajak kihúzó ceruzát, ez pedig a Rival Loves Me-től van. Fontos, hogy hasonló árnyalatú legyen, mint a szátok, mert egy ilyen nagyon természetes hatást akarunk elérni. Ezen kívül egy sima, egyszerű púder, ez is a Rival Loves Me, és szemöldököt fogunk még igazítani, ez is a Rival Loves Me-től lesz, ez egy tus, ez a 03-as árnyalatot viseli, 5 perc alatt se fogom elkészíteni ezt a sminket, és mégis azért lesz egy ilyen kis friss kinézetem, egy picit feldobódok, és garantált a siker. Szerintem a bevezető maga hosszabb lett, mint amennyit fogok csinálni az arcomon, az arcomat letisztítottam, nincsen rajta semmi. Ez a smink nem azoknak szól, akik nagyon-nagyon szeretik magukat kencézni, hanem akiknek gyorsan kell egy kis frissítés, akik azért egy kicsit úgy oda akarnak nyomni a napnak, hogy jól nézzenek ki, de nem feltűnően, és szeretnének nagy-nagy szemeket. Nyilván, ha neked nincs szempillád, akkor még a szempillaspirált azt ne felejtsük el. Én ugye azt most nem fogok használni. Az első lépés nagyon egyszerű lesz. Átfésülöm a szemöldökömet, amit egyébként már kiszedtem itt a videózás előtt, amit még mindig növeztek, és ugyanezzel átfésülöm a szempilláimat, így belülről is átszoktam, de ezt majd még úgy is igazgatjuk a végén, és nagyjából ennyi. Természetesen fényvédő használata ajánlott. Én most viszont nem fogok fényvédőzni, mert én most igazából csak a szememet szeretném nektek megmutatni, hogy milyen technikával és hogyan szoktam dolgozni ezzel a kék ceruzával. Szóval most attól tekintsünk el, vegyünk úgy, mintha most lenne rajtam fényvédő, és akkor nézzük is meg a ceruza használatát. Közelebb jöttem hozzátok, amint láthatjátok, itt a ceruza, kis tekerős,
én alul fogom kihúzni a szememet vele. Ja, ebben a sminkben nem lesz se korrektorozás, se alapozó, se BB-krém. Én évek óta nem használok, sőt, abszolút nem szoktam használni alapozót, BB-krémet is nagyon ritkán. Szerintem nyáron az ilyeneket nem is muszáj, sőt, hagyjuk, hogy hagy lélegezzen a bőrünk, és akkor nézzük meg most már, mert sok a duma ezt a ceruza használatot. Szóval akkor igazából mutatom is, hogy mi lesz a trükk. Ó, még egy ceruzát még lehet, hogy ide fogok hozni. Tehát én úgy szoktam, hogy itt, ahol van a szempilla, itt elkezdem szépen meghúzni, és majd utána látjuk, hogy mennyire megyünk még bentébb. Én csak alul fogok dolgozni. És egy ilyen kis félkör alakú mozdulatot húzok, nem tudom mennyire látjátok, és én mindig alulról húzom fel a tusvonalat egy nagyon-nagyon picit. Bemegyek ide a szemzugba is, és egy picit így macskásítom a tekintetemet. Ennyi. Tehát nem tudom, látjátok-e, hogy mekkora a különbség a kettő szemem között. Látszik, hogy picit megemeltük és nagyobbítottuk. Ugyanezt megcsinálom a másikkal. Kész is vagyok. Megnézem, hogy egyforma-e. Picit ide még viszek be. Rendben. Következő lépés, amit fogok csinálni, hogy a felső szemhéjra is fogok húzni egy csíkot, de csak az elejét húzom meg. Én a szempilla miatt ide nem fogok bemenni, csak ebbe a kis belső zugba, ezt pedig megpróbálom úgy csinálni, hogy fektetem a ceruzát. Ennyi. Másik oldalt is elkészítem, és itt is meghúzom ezt a cicás részt. Nagyjából 1 perces művelet volt. Én oldalról is meg szoktam nézni, hogy végigér a csík, ki van-e húzva ez a cicavonal. És akkor most meg fogjuk csinálni a szemöldököt, ahogy láthatjátok, szépen ki van növesztve, de látszik, hogy hol van kitetoválva, és látszik, hogy hol nincs, úgyhogy egységesíteni fogom. Ehhez fogom használni a Rivalazminek a tusát, ami, ja Istenem, de el van ferdülve. Ez egy világos barna tus, és egyszerűen csak fogom, és ahol azt látom, hogy nincsen szemöldököm, kiegészítem. A szőr növekedésének irányába húzom ezt, és ki fogom egészíteni. Előbb megcsinálom ezt az oldalt, és akkor majd össze tudjátok hasonlítani, hogy mennyire láthatatlan a különbség, de mégis van egy kis szemöldök. Kitöltöm a hézagokat. Ez egy nagyon gyorsan száradó tus, de nem tolakodó, és abszolút nincs tus hatása, de sokkal tartósabb, mint hogyha egy ceruzával vagy szemöldök formázóval mennél rá, amilyen porszerű. El is készült, és most akkor ehhez megpróbálom hozzáigazítani a másik oldalt. Azt gondolom, hogy nagyjából jó lett, talán még itt fogok egy kicsit igazítani rajta. Na, készen is vagyunk. Rengetegféle rúzsom van, azt a végére hagyjuk. A következő lépés a púderezés lesz. Ahogy mondtam nektek, semmilyen más terméket nem használunk. Veszek egy púdert és egy ilyen kicsi pufi ecsetet, ami egyébként egy szemhéjpúder satírozó ecset, de nem fogunk szemhéjpúderezni, és akkor csak annyit fogok csinálni, hogy ebbe a vonalba, nem tudom, hogy látjátok-e, húzok egy kis szemhéjpúdert, ami nem szemhéjpúder, nem sima púder, és ezt a részt fogom egy picit lemattítani, lefixálni, hogy ne legyen annyira csillogós, és majd mutatom, hogy mi a különbség a kettő között. Ez egyébként egy picit slankítja is az arcot, és láthatjátok, hogy ki fogja emelni szépen a szemet. Itt szépen eldolgozom, hogy még véletlenül se lássák, hogy ott van valami, de mégis természetes, és egy picit, mert a szemhéjem is egy picit ilyen zsírosodásra hajlamos, ott is le fogom mattítani, de úgy, hogy ne hújjon rá a szempillákra, így, és ide a belső szemhéjzugba is viszek, tényleg nagyon gyorsan megvan, nagyon egyszerű, pöpec lesz, pöpec. És akkor most mutatom nektek a különbséget. Látható a különbség, hogy nem látszódik annyira a karikás szemem, és egy picit üdébb és fiatalosabb lesz az arcom, úgyhogy most megcsinálom a másik oldalt is. Kész vagyok mind a kettő oldallal, még ide egy picit rakok, és amit én még szoktam csinálni az, hogy ezen az oldalt van egy kis pirosodásom, ezt egy picit így leszoktam még fixálni, hogy ne látszódjon, úgyhogy én mostanában pirosítót abszolút nem használok, mert elég kimenni 35 fokba, és már piros a fejem, úgyhogy én
eltekintek a pirosítástól, a bronzerezéstől, sőt a highlightertől is, és még ide is szoktam egy picit a T-vonalba rakni, mert itt szokott még zsírosodni nekem a bőröm ezen a részen, illetve itt az államnál, meg itt az orrnyergemnél. A többi részre nem rakok púdert, mert most jó barna vagyok, és semmiképp nem szeretném elveszíteni a barnaságomat. Rengeteg szuper nyári, likitó színű rúzsom van, legyen az rózsaszín, narancs, piros. Én mégis ehhez azt ajánlom, hogy egy nagyon egyszerű szájceruzával egy picit telítettebbé tesszük az ajkunkat. Láthatjátok, hogy nekem se olyan vastag már, mint régen. Az időkereke engem is megtalált, és eléggé el vannak vékonyodva az ajkaim, viszont ezzel a ceruzával vissza tudom adni a dússágát, hasonló árnyalatot keressetek, mint a szátok. Nekem ez a Rival Loves Me-től 11-es számú szájceruza, nem mostani, nem tudom, hogy lehet-e még kapni, és igazából csak ennyit fogok csinálni, hogy innen fel fogom vinni ide a ceruzát, egy picit kintébb húzom ezt a vonalat, hogy teltebb legyen, de még elfogadható legyen, tehát ne ez a kacsaszáj legyen, de legyen egy nagyon szép íve, mutatom. Tehát itt már felfele fogom egy kicsit kanyarintani. És majd meglátjátok, hogy ilyen a kettő között a különbség. Nem sokat, de mégis azért teltebbé rakja a szánkat. Ugyanezt megcsinálom alul is, csak ott itt szoktam indulni középről. És ki fogom festeni a belsejét. Kitöltjük. És így kapunk egy nagyon természetes, de láthatóan dúsabb ajkat. Remélem látjátok a különbséget. Oldalról is látszik, hogy dúsabb, és nem az a vékony száj, úgyhogy most megcsinálom a másik oldalt is. És most, hogy így megcsináltam, egybe áthúzom az egészet. Elindulok innen, ide, és így végig. Készen is vagyunk. Utolsó lépésként meg fogom igazítani a szempillákat, mivel amikor itt a ceruzát használtam, akkor itt az elején egy kicsit elborzolódtak, megigazítom, meg a másik oldalt is. Szemöldökhöz csak így nagyon halványan beállítom a szőrszálakat, és akkor most jön a Jolly Joker tipp, hogyha azt gondoljátok, hogy ez nem elég kék ez a szem, akkor egyrészről nyugodtan átmehettek még egyszer. Igazából ez mindenkinek a saját döntése, hogy el akarja satírozni, vagy csak húz egy vonalat. Nyilván választhatok másik ceruzát is, tehát nem muszáj ettől a márkától, mert vannak ettől sokkal jobb ceruzák, de ha esetleg ezt ki akarjátok próbálni, én ajánlom, és nem reklám. És az aduász, a Jolly Joker ebben a videóban, hogy még frissebb, nagyon szép vibráló szemeket kapjunk, az pedig egy fehér szemceruza lesz. Talán Essence-es 04-es White, de bármilyen fehér szemceruza megteszi, és ahogy láthatjátok, ez egy picit kék már, hiszen ugye mindig a kékre használom, egy nagyon-nagyon gyors, egyszerű mozdulattal a belső vízvonalat fogjuk kihúzni, és mutatom a végeredményt. Tehát elől és hátul egy-egy kis cicafalknyit. Nem tudom, hogy látjátok, hogy egy picit olyan kerekebb lett a szemünk, egy picit olyan gömbölyebb lett, egy kicsit olyan barbis, olyan mangás, és nézzük a másik oldalt is. Ezen az oldalt nekem picit nehezebb, mert sajnos még a szememen ott vannak a hólyagok, nem lettek jól kipukkasztva. Ha véletlen megfogta a szempillátokat, semmi gond nincs, a kis fésűvel le lehet szedni. Akkor van gond, hogyha begannyazik a szemünk, mert akkor nem szép. Hát el is készült ez a smink. Én mindjárt megcsinálom hozzá a hajamat. Szóval nekem délelőtt lett megmosva a hajam, úgyhogy ez egy friss haj, de be lett szárítva egy nagyon szuper hajszárítóval, amit még annak idején kaptam ajándékba. Esetleg, ha még valakit érdekel, berakom a linkjét. Évek óta használom. Az én kis vékony szálú hajam is csodásan dúsnak hat és tűnik. Bár mondjuk hozzáteszem, hogy most tényleg nagyon-nagyon rendbe jött a hajam. Nagyon tetszik a látvány, de még nem elég hosszú, mert még hosszabbat szeretnék. Úgyhogy én igazából most ezzel olyan sok mindent nem is fogok kezdeni. Egy kicsit megfésülöm, mert fel volt gumizva.
A választékom az szerintem maradhat így, ahogy van, és ennyi. Na, hát ide jöttem közelebb az ablakhoz, hogy egy picit azért legyenek természetes fények. Elkészült ez a smink. Nem tudom, mennyire látszik, hogy milyen kék ez a szemceruza. Nagyjából olyasmi kék, mint az én kis felsőm, de egyébként megmutatom nektek a swatchot. Szóval igazából itt a kézfejemen egy picit sötétebb kék, de felvitelnél inkább ilyen világosabb, de nekem nagyon-nagyon tetszik. Nem tudom, látjátok-e, mint hogyha vibrálna a szemem. Nyilván kiemeli a barna bőrt is, és ez a fehér szemceruza pedig adott egy ilyen, nem is tudom, ilyen csillogást a szememnek. Na, hát így néz ki ez a smink. Ugye, hogy nem volt bonyolult, nem volt drága, hanem baromi egyszerű volt, tehát tényleg aki nem nagyon sminkel, vagy nem nagyon tud, nem ért hozzá, egy ilyen kék színnel simán fel tudja dobni az arcát, és szerintem nagyon-nagyon jól állhat mindenkinek. Úgyhogy ha van kedvetek, akkor próbáljátok ki. Egyszerű, gyors, és tényleg nem kellenek hozzá professzionális termékek. Ilyenből is meg tudjátok csinálni, de persze lehet választani, de egy ilyen kék szemceruzát azt gondolom, hogy érdemes beszerezni. Úgyhogy ennyi lett volna már ez a videó. Nekem nagyon-nagyon tetszik a végeredmény. Én észrevettem, hogy ha így vagyok kisminkelve, akkor vonzom a tekinteteket, úgyhogy érdemes mindenképp kipróbálni. Úgyhogy találkozunk egy következő videóban, legyen szép napotok és szép nyaratok. Sziasztok!